Sziasztok! Örömmel jelenthetem be, hogy a könyvajánló rovatom hosszú kihagyás után újra jelentkezik a YouTube csatornán. Halleluja! Egy nagyon durva könyvet olvastam, nem is tudom, hogy igazából ajánljam-e, ami pedig egy katolikus papról szól, képzeljétek el, akit kivégeztek. De miért is végezték ki ezt a papot? Ezt úgy hívták, hogy Kun Páter. Kun András Páter. Tehát azért végezték ki, mert egy nyilas, háborús tömeggyilkos volt. A könyvnek a címe Pokol Tornácán. Rab László írta. Kun Páter útja az akasztófáig. Na most... Ez a könyv beszámol Kun Páter katolikus pap életútjáról, hogy kitanulta Rómába a teológiát, és már ott Rómába az olasz fasizmussal megismerkedett, Mussolinivel, illetve a Mein Kampfot tanulmányozta, utána meg Szálasi Ferenc, nemzeti szocialista álkeresztény, őrült nácinak lett a nyilas pártba a követője, és ő elég komoly pozíciót is szerzett, és nagyon brutális bűncselekményeket követett el ez a Kun Páter, szexuális perverziókat zsidó hölgyek ellen, és gyerekeket kórházba bementek a Maros utcába, gyerekeket, illetve a Maros utcai tömeggyilkosságnál ott az emberei ott voltak, ő nem biztos, hogy ott volt, de ő nagyon sok ilyen tömeggyilkosságban részt vett a periratok szerint, és képzeljétek el, hogy ez a Kun Páter, ez úgy járkált a nyilas uralom idején, hogy egy ilyen szerzetesi reverendába, és az oldalára meg oda volt kötve a pisztoly, amivel lőtte le az embereket, a zsidókat. És ráadásul úgy ölt, hogy volt, hogy amikor lőtte le a zsidókat, akkor ilyeneket mondta, hogy Krisztus nevében, meg ilyesmi. Tehát egy ilyen fanatikusan zsidó gyűlölő volt, és az náci eszmék mérge, az teljesen megigézte ezt az embert, és gyűlölte a zsidókat ez az ember. Az is igaz, hogy az elítélése és felakasztása az nyilván a nyilas... Ja, egyébként érdekes, bocsánat, hogy már a nyilasok és tehát annyira szélsőségesen kegyetlen egy mocsok volt az iratok szerint, hogy már a nyilasok isnak is föltűnt, hogy olyanokat csinál, amit hivatalosan nem lett volna szabad, és már ők is egyébként börtönbe ültették, de onnan kijött, mert ott kis vádakkal került börtönbe, és utána viszont kiderült, hogy nem tudom mennyi ember, rengeteg embert megölt, el akart szökni, de aztán elkapták, ezt mind leírja a könyv. Egyébként a könyv az beszél a Pokornyi, a 12. kerületi fideszes Pokornyinak a nagyapjáról, aki Kun Páterrel együtt járta a főleg itt a Városmajor környékét, illetve 12. kerületet, és ott vérengzésbe csaptak át kórházakba. Tehát, illetve a Pokornyinak a nagyapja az a durva, hogy egy nyilas tömeggyilkos volt, de a most egy fönnálló Turul emlékmű, ami ott van a déli pályaudvar után, mentek fölfele a Németvölgyi úton, ott az apját, mint mártír tüntették fel. Vagyis a nagyapját, ennek a Pokornyinak, és utána leszedették a nevét természetesen. De tudjátok, az a durva, hogy most is hallom, hogy illetve ez a könyv is írja, hogy a nyilas tömeggyilkosoknak például a parcelláinál, a temetőben ott ilyen dísz sírhelyeket csinálnak a nyilasok. Például Szálasi Ferencnek is az özvegyénél a nyilasok, a mostani neonácik ilyen dísz emlékművet, oda virágokat tesznek meg, mit tudom én, tehát ezek az eszmék, ezek a nyilas gonosz sátáni eszmék, ezek valamennyi pár emberbe még ott vannak, nagyon remélem, hogy kevés emberbe, de az Isten őrizzen meg a bolond eszméktől, de természetesen ugyanezt tudom mondani a kommunista, vagy bármilyen diktatórikus, bármilyen szélsőséges őrült eszmére, hogy Isten őrizzen meg bennünket, és imádkozzunk ezért, hogy ne tudjanak ezek
előjönni. Ugye most is volt, hogy a becsületnapi neonáci felvonulásnál állítólag a neonácik is bántalmaztak embereket, de ugyanakkor az antifasiszta szélsőbalosok is bántalmaztak embereket, szélsőbaloldali embereket. És mindezek a dolgok természetesen nem krisztusi dolgok, hogy csoportosan elkövetve bántalmazzuk a másik embert. Úgyhogy én azt mondom mindazoknak, akik neonácik, vagy bármilyen, vagy akár olyan szélső balosok, akik akár terrorcselekményeket is elfogadhatónak tartanak, hogy se nem jobb, se nem bal, hanem Jézus Krisztus az út, az igazság és az élet. És egyébként az is érdekes, hogy ez a mai napig ott van, ez a Turul emlékmű, és ezt nem tüntett el a Pokorni Zoltán, amikor egy olyan helyen van ez a Turul emlékmű, ahol a Nyilas Pártház volt, onnan nem messze, ahol gyerekeket meg mindenkit öltek, és a nyilasoknak is ez az egyik jelképük volt. Az más kérdés, hogy természetesen ez egy ősi szimbólum, és nem a turulmadárral van a probléma, hanem az amögött álló, illetve nem az amögött, hanem azokkal a szélső jobboldali, sátáni eszmékkel és az azt követőkkel van probléma, akik oda mennek ez a turul szoborhoz, és azt mondják mondjuk, hogy mocskos zsidók, meg ilyenek. Ezzel van a probléma. Mondjuk ez, hála Istennek, ez nem egy jelentős csoport, de még egy is sok. De ugyanez bármilyen szélsőséges eszmének a követőjére mondom. Tehát visszatérve a könyvajánló, a könyvnek a címe, hogy Pokol Tornácán, Rab László és Kumpáter. Tehát ez egy durva könyv, és ugye itt még az is nehézség, hogy a kommunista bíráskodás, ugye nyilván az pedig meg rátett jó pár lapáttal, és nehéz kibogozni, hogy mi volt konkrétan. Tehát azért azt is tudjuk, hogy a kommunista bíróság az sokszor olyat is rávert emberekre, ami nem történt meg. Úgyhogy ennyi év távlatából nyilván itt történészi komoly munkának kell elvégződnie, hogy kinyomozzuk, hogy konkrétan például Kumpáter az miket csinált, de az biztos, hogy a Nyilas keresztes, gonosz, fasiszta mozgalom egyik zászlóvivője, szolgája és véreskező embere volt, a periratok szerint is. Ez a könyv megmutatja azt, hogy mi lakik akár egy katolikus papba is, aki ugyan Krisztus igéjét Krisztusral neveztetik, és azt mondja magáról, hogy a Krisztus szolgája, de közben a sátán szolgája volt. És Kumpáter szerint egyébként nem csak ő volt katolikus papként a Nyilas keresztes pártba. Egyébként azt is tudni vélem, vannak ilyen könyvek, hogy a Vatikán árnyékában, meg ilyesmi, hogy a katolikus egyház az egyrészt az antiszemitizmus, ugye az nem áll messze a katolikus egyháztól. Ugye volt olyan katolikus pap, akinek az írásait még a Hitlerék is kiadták németül, mert olyan antiszemita volt, és egyébként a katolikus egyházban most már úgy tudom, hogy kimondta most arra már, hogy elítélik az antiszemitizmust, ami nagyon jó. De a múltjukban viszont nagyon sok antiszemita. Ja, hogy Hitlerrel is kötöttek, úgy tudom, szövetséget. Katolikus egyház aláírtak Hitlerrel. Meg vannak olyan fotók, a neten is nézzétek meg, ha beírjátok, hogy katolikus papok Adolf Hitler éltetik ilyen tisztelgéssel, ezzel a náci karlendítéssel. Úgyhogy a sátán és a katolikus egyház kapcsolata az sajnos jelen való, illetve látható. Nekem is nemrég kezembe került valahol egy ilyen nyilas újság,
amit azt hiszem a déli pályaudvarnál, ott valami újságárusnál láttam, valami belenéztem, hát ott a, egy ilyen neonáci nyilas újság, és abba is a, ezeket a nyilasokat mentegették, meg attól a katolikus paptól idéztek nagyon sokat. Most nem ugrik be a neve egyébként, hogy ki volt az. Majd ide mindjárt beírom szerintem a leírásba, addig utána nézek. Úgyhogy ennyi.